Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Mindenkit nagy szeretettel köszöntök. Wilhelm Zoltán vagyok, és engem ért az a megtiszteltetés, hogy ma itt Roland előadás előtt szólhatok néhány szót, kvázi bemutatva őt. Hát nem tudom, hogy ő emlékszik-e még arra, amikor a 2010-es évek elején megkeresett az irodámban, mint veterán India utazót, mert hogy ő akkor készült ki kutatóútra. Hát az ott ülő PhD hallgatómmal együtt, miután a Rolandék távoztak egy földrajzos barátjával, elég szkeptikusan néztünk egymásra, hogy hát jó, amit ezek a srácok kitaláltak, de nem sok esélyt adunk rá. Most itt áll ugye mellettem, doktorált India kutatóként, és hát nagyon irigy vagyok, mert ugye ő 89-es születés, ugye férfiaknál ezt még el lehet mondani, vagyis fiatal kutatónak számít, és fiatal kora ellenére azt gondolom, hogy a magyar indológusok egyik legnagyobb tehetsége, illetve most már nem csak tehetség, hanem bizonyítottan komoly tudós is. Néhányszor keresztezte még az utunk egymást, persze jó értelemben. Emlékszem arra, amikor Roland Delhiben a vendégünk volt, mert hogy egy könyvbemutatót szerveztünk, ugye a Magyar Kulturális Intézetben, és hát ugye micsoda fantasztikus véletlen, ennek napra pontosan 5 éve, 2019. március 28-án történt ez a könyvbemutató a Indira Gandhi Kulturális Központban, és hát ugye Roland éppen Indiában volt, Chennaiból utazott akkor oda. Ugye ez is mutatja azt, hogy elsősorban Dél-Indiával foglalkozik, Dél-India kutatási területe, azt gondolom, hogy egyedülálló módon itt Magyarországon, és hát bizonyítja azt, hogy Magyarországon nem túl sok témavezető állt volna a rendelkezésre, hogy az ő tamil tanulmányait segítse. Ugye Hamburgban, a Hamburgi Egyetemen készült fel a doktoriára, amit, ha jól tudom, itt az ELTE-n védtél meg végül is, de erről majd biztos beszélsz. Azóta sem szakadt meg a kapcsolat Roland és az ELTE között, hiszen az ELTE óraadója, de egyébként a MTA, Magyar Tudományos Akadémia keleti gyűjteményének a könyvtárosaként dolgozott, most már osztályvezetője. Tehát mondhatjuk azt, hogy többre vittem, mint Kőrösi Csoma Sándor, mert hogy ő ugye könyvtáros volt a Bengáli Ázsiai Társaságnál, Roland már osztályvezető. Osztályvezető úr, nagy szeretettel köszöntünk ismét Pécset, hiszen Roland pécsi gyökerű fiatalember, és hát nagy szeretettel és érdeklődéssel várjuk az előadásodat. Sok sikert! Köszönöm szépen! Köszönöm szépen a kedves szavakat, és köszönöm a szervezőknek a meghívást. A következő 1 órában Tamil királyok nyomában Dél-Indiában címmel szeretném önöket elkalauzolni Dél-India vidékeire. Nem csupán, ez nem egy képes úti beszámoló kíván lenni, hanem szeretném, hogyha egy picit közelebbről megismernék az ótamil szangamirodalomnak az alkotásait, ha megismernék ennek a történelmi hátterét, régészeti lelőhelyekre is elkalauzolom majd önöket, és próbálok valahogy egy olyan ívet adni, hogy mindemellett pedig a személyes élményeimet, emlékeimet is valamelyest föltárjam önöknek. Ferenc Roland vagyok, itt születtem Pécsen, és a tanulmányaimat a Pécsi Tudományegyetemen kezdtem el, történelem szakon, ókortörténészként itt végeztem, majd Budapest felé vettem az irányt, hogy indológiát tanuljak. Itt viszont én hamar az ókori tamil, az ótamil irányába fordult az érdeklődésem. Erre Magyarországon nem tudtam felkészülni, itt több otthonom lett ilyen módon, az egyik Budapest, a másik Hamburg, és mindemellett Pondicsériben és Majszúrban is tanultam tamilul, neves professzoroktól és kutatóktól. A doktori disszertációmat az ELTE-n védtem nemzetközi bizottság előtt, és a Hamburgi Egyetemen, illetve az ELTE-n Kotutel programban fejeztem be, és egy ókori tamil munkát, egy himnuszgyűjteményt fordítottam le, és jegyzeteltem erre. Tehát ez volt a feladatom. Mielőtt bármiről beszélnék, egy idézettel indítanám. U.V. Saminadar neve a tamilok számára bizonyára ismert. Ő az, aki a tamil irodalmat újra bemutatta a világnak sok ezer év után, és aki a házakat egyesével fölkeresve ezeket a régi pálmalevél kéziratokat fölvásárolta, de erről majd egy picit később részletesebben.
mindenek előtt felolvasnám ezt a néhány gondolatát, ami személy szerint engem is európai emberként a dél-indiai kutatásokkal összefűz. Uwe Saminadayar ezt mondja, a csodálatom és bámulatom csak még inkább növekedett, ahogy arra gondoltam, hogy micsoda alázattal gondoskodtak tamil muzsánk drágaköveinek megőrzésére egy olyan helyen, amely több ezer mérföldre van tőlünk, miközben hazám fiai a pálmalevél könyvek által átörökített kincseket hagyták tűzvész és árvíz martalékaivá válni, ami örökös bánatom és fájdalmam forrása lett. Még a honfitársaim, gondoltam magamban, amikor először hallottam a párizsi könyvtárban tárolt 1000 tamil kéziratról, még a honfitársaim elveszítenék kézirataik teljes gyűjteményét is, ezen másik 1000 kézirat legalább minden időkben gondosan lenne megőrizve. Erről egy picit később is fogok beszélni, de mint közismert az ótamil irodalom, illetve híres tamil irodalmi alkotások ezeken a pálmalevél kéziratokon nem csupán Dél-Indiában, hanem a világ más részén, például Párizsban is fönnmaradtak. Ezért nem csupán a tamil filológusok feladata, hanem talán mondhatom az európai filológusok feladata is, hogy együttműködjünk, és hogy közösen dolgozzunk azon, hogy ebben a tudományágban sikereket érjünk el. A tamil nyelvről általában néhány gondolatot, mielőtt így belevetném magamat az előadás sűrűjébe. A tamil a dravida nyelvcsalád egyik nyelve, a dokumentáltan a legrégebbi nyelve. A dravida nyelveket beszélőkről kívánnék szólni, akkor 225 millió embert érint a legutóbbi számlálások alapján. Sokszor felvetették, hogy India őslakosairól lehet szó, amikor a dravidákról beszélünk. Ebben a kérdésben a mértékadó tudományos körök vagy az ausztrálázsiai munda népeknek, vagy a dravidáknak mellett voksolnak. A tamil egyébként egy agglutináló nyelv, írását tekintve abugida írást használ, ami azt jelenti, hogy az egyes karakterek szótagokat jelölnek, az egyes szótagokhoz egy rövid sva-szerű, rövid magánhangzó tapad, és ezt különböző írásjelekkel lehet megváltoztatni, hogy mondjuk a ka-ból ki legyen, vagy a ta-ból ti legyen, és ezek külön jelet kapcsolnak. Ha a tamilról beszélünk, 65 millió tamil anyanyelvűt számláltak legutóbb Dél-Indiában, és körülbelül 4-5 millió tamil anyanyelvű lehet Srí Lanka északi részein. Irodalmi örökségük 2000 éves, nem hiába az UNESCO is néhány évvel ezelőtt felfigyelt erre, és felvette a klasszikus nyelvek listájára. Az irodalom vagy a nyelv történetét tekintve megkülönböztethetünk ótamil, középtamil és modern tamil nyelveket, viszont nem túlzás azt állítani, hogy a mai modern tamil beszél, a középtamil verseket még nagyon érti, és az ótamil verseket is a mai tudásával azért képes olvasni és interpretálni. És ha egy pár szóban a tamil szavakat próbálnánk detektálni a magyar nyelvben, akkor például olyan szavakra utalhatnék, a katamarán, ami bizonyítottan azt jelenti, hogy kötözött fa, és ez egy tutaj típusnak a neve, vagy például a pacsuli, ami a pacsai ilaj, a zöld levél szóból származik, illetve talán a leghíresebb lehet ezek között a mangó, ami pedig a mangáj. Egyébként éretlen mangót jelentene, de ebből vették át, és akkor így került a más nyelvekben. Hát itt néhány kép, amit részben itt örülök neki, hogy Wilhelm Zoltán említette, és ezt a régi találkozásunkat, hiszen ez pont azon az utazáson készült 2012-ben. Hát sok minden változott azóta, amióta először jártam Indiában, és itt még egészen más szellemiségben bandukoltam. Aztán itt 2017-ben a tamil nyelvű hindu magazinban például megjelent egy ilyen cikk, amikor egy kötetet adtunk át a Báradi költőnek a múzeumába, és hát ez alatt a 2012-től eltelt időszakban rengeteg időt töltöttem odakint, és tényleg mindaz, amit most így el fogok mondani, hogy önök elé tárok, az ennek a néhány évnek az anzásított beszámolója. Kezdcsinálónak először is 2017-ben, mert személyes élményeket is ígértem, 2017-ből a blogomról egy rövid történetet olvasnék fel, ami Majszúrban is éltem ebben az időben, Karnátakában, a Majszúri Egyetemen voltam vendéghallgató, és a következő dolog történt meg velem a kollégiumi magányomban. Tegnap békésen fekszem az ágyamon Majszúrúban, blogposztot írok, és élvezem a kellemes nyári időjárást, amikor is azt kezdem érezni, hogy mintha figyelne valaki. Felnézek az erkély nyitott ajtaja felé, és hirtelen egy arcot látok.
Megrázom a fejem, nem lehet, biztos csak képzelődöm. Ám amikor újra felnézek a gépelésbe, egy nagyobb bacska majom ül az ajtóban, és nem is csak ül, hanem elindul felém. Felugrok, és rákiáltok, hogy hely, menj innen majom, amire az még közelebb lép. Ekkor a túrazsákomat is felé hajítom, és még erőteljesebben rákiáltok, hogy most már aztán menjél innen, amire az fenyegetően vicsorogni kezd, és még egy fél lépést tesz felém. Oké, hát ez nem ért magyarul, gondolom. És hogy hát ennek a felesett réfa, kiszaladok az ajtón, miközben látom, hogy a majom már az asztalomon ül, és egykedvűen válogatni kezd a cuccaim között. Lemegyek a recepcióra, se recepciós, se biztonsági őr. Pár perc alatt mindkettőt megtalálom, riadót fújok. A ráérősen ballagó biztonsági őrnek mondom, hogy egy picit siethetnénk jobban is, mert egy elég nagy majom ül az asztalomon, és a holmiaim közt turkál, erre ő a nagy majom szót dadogva megismételve 2 hátralép. Akkor gondoltam, inkább kézbe veszem az irányítást, felkapom a biztonsági őr vaspálcáját, ő megengedően bólint, és az addigra már egy vastag faággal érkező recepcióssal együtt elindultunk a szobám felé, hátul a fegyvertelen biztonsági őrrel. Felérve berúgjuk az ajtót, a majom ugyanott az asztalon ül, és egy gondosan meghámozott mangót zabál a hivatalos papírjaimon trónolva. Berontunk a botokkal, a majom meg kezében a mangóval kiugrál, hopp, fel a korlátra, hopp, át a másik erkére, majd hopp, a koli tetejére. Ekkor megjelenik a biztonsági őr, bátor csapatunk kéri rá, és úgy kurjongat a majomnak, majd konstatálja, hogy ez már nem jön vissza, elijesztettük. De hogy mi történt valójában? A majom továbbra is nyugodtan ücsörgött a kollégium tetején, vígan falatozott, és véleményem szerint nagyon jót röhögött rajtunk. Azóta zárva az ajtó. Ez tehát 2017-ben történt. Szóval más majmokkal is találkoztam, később az egyik ilyen szépen pózolt, és nekem az egyik fotóhoz. Ezt még nem említettem, hogy az előadás során saját képeket fognak látni, és saját fordítások fognak szerepelni. Aztán Majszúruból az utam Pondicherrybe vezetett, és aztán szinte minden évben, amikor Tamil Náduba utaztam, akkor mindig Pondicherrybe utaztam, itt egy francia intézetben szoktam kutatni. Pondicherryről csak néhány szóban, ott a térképen látjuk is, néhány szóban érdemes megjegyezni, hogy szokták úgy is hívni, hogy francia Riviera keleten. Ez egy francia városka volt, de mielőtt francia város lett volna, először a portugálok alapítottak itt kereskedelmi telepet, később a hollandok, a dánok, és ezután lett csak François Martin kormányzó idején. Majd 1700-1954-ig hol a franciák, hol a britek kezén folyamatosan változott a történet, de Pondicherry megmaradt annak, ami egy kiváló öröksége ennek az indo-francia történelmi időszaknak. Ha Pondicherrybe megyünk, akkor ilyen romantikus tengerparti jeleneteken is átélhetünk, vagy esetleg a vasárnapi vásárban kóborolhatunk, és különböző portékákat vásárolhatunk. Ehhez hasonló ételeket lehet megkóstolni Pondicherryben, illetve itt az egyik Vishnu hívő Vaisnava templomot látjuk, a Varadaraja Perumal templomot Pondicherryben, a Gandhi utca legvégén. Hogyha ezekkel már mind beteltünk, akkor felfedezhetjük Pondicherry francia keresztény örökségét is. Ezeket a Notre Dame des Anges templomát látjuk például, vagy a Mission Street templomot ezen a képen, illetve más templomokat belülről. Tehát ha Pondicherryben járunk, akkor erre készülünk fel, egy ilyen csodálatos, félig európai, félig indiai világ fogad minket. Hát, mikor a pondicherry keresztényekről beszélünk, és erről gondolkodtam, hogy talán érdemes lenne ide idéznem Bharatidasannak a versét, hiszen erről is viszonylag keveset hallunk. Bharatidasan a 20. század egyik nagy költője volt. A nagy tamil nemzeti költő Bharatinak volt a tanítványa és követője, és a következő verset írta a 20. században élt pondicherry keresztény világról. A pap úgy rendelte, hogy a hölgyek olcsó ruhákban érkezzenek a templomba, anélkül, hogy fejükön, fülükön, orrukon, nyakukon, kezükön, mellükön, ujjukon, slábukon, mindezen 8 részén a testnek arany, ezüst és gyémánt díszelékes ékszereket viselnének. Miután az üzenetet kihirdette, a hölgyek és az urak a templomot, mint a mérget, úgy utálták. A pap a helyzetet felismerve akkor így szólt: mostantól nem csak a felsorolt 8 részén a testnek, de a hosszú szempilláitokon, ajkaitokon és nyelveiteken is viselhetitek ékszereiteket, a templomban pedig tükröt is találtok majd, hogy csodálhassátok arcotok. Banánleveleket leterítve hívta őket, a hívek pedig magukra öltötték ékszereiket, majd mind a templomba özönlöttek.
Egyedül csak Jézus Urunk nem jött el aznap. Ó, szegény Indiám, mondja Bárdidászon erről a szintén megint csak hangsúlyozom nagyon színes világról is. Hát mindazokon túl, hogy ilyen csodálatos építészeti örökség van Pondicherryben, és ilyen nagyon jókat lehet enni. Ha az ember kutatni vágyna, akkor az egyik legkiválóbb hely erre az École Française d'Extrême-Orient, a távol-keleti kutatóintézet a franciáknak, a Dumas Streeten, ahol szintén egy varázslatos világ fogadja a kutatót. Itt látunk például egy olyan előteret, ahol a napilapokat lehet olvasgatni, vagy itt ezeket a romantikus lépcsősorokat, amelyek kanyarognak föl a kéziratolvasó részre, vagy a fenti termek irányába. És hát a főkönyvtár, ahol én az időm nagy részét szoktam tölteni. És ezen a ponton érkezünk el az előadásnak azon a részen, amikor már illik tisztázni, hogy mik azok a pálmalevelek, és mik azok a pálmalevél kéziratok, és miért fontos ez számunkra. A pálmalevél kéziratok a Borassus flabellifera és a Corypha umbraculifera, tehát a palmira pálma és az indiai üstökös pálma leveleiből készülnek a következő módon. Először ezeket a leveleket begyűjtik, föltekerik őket, itt csak egy metódus, nyugodtan otthon is meg lehet kísérelni ezeket, hogyha kedvük támad. Megfőzik őket vízben, utána, vagy valamilyen keverékben, utána ezeket kiválogatják, méretre vágják és dúcok között préselik. Majd az elkészült pálmalevél alkalmas lesz arra, hogy egy stílusszal, egy hegyezett, vagy egy hegyes végű stílusszal beleírják a kívánt üzenetnek a negatívját, ebbe fekete festékanyagot kennek, és a festék eltávolításával láthatóvá válik a kézirat, vagy az a szöveg, amit megörökíteni kívántak. A dél-indiai irodalommal, az ótamil szangam irodalommal kapcsolatban az a szerencsénk, hogy ezeket a szövegeket még azelőtt fölismerték és összegyűjtötték és kinyomtatták, még mielőtt ezek az enyészetté váltak volna, és ebben nagy szerepe volt U.V. Swaminathan személyének, akit az előadás legelején az idézettel ide is idéztem a mai alkalomra. És itt látszik, amikor mondjuk a főkönyvtárban, a Francia Kutatóintézetben egy ilyen tamil szeminárium összeül, és a világ minden részéről származó, érkező kutatók együtt értelmezik ezeket az ősi szövegeket. De ha a palmira fáról beszélünk, akkor nem csak arra alkalmas, hogy kéziratokat írjunk rá, hiszen a palmira fa ez a tamilokat másként is szolgálta az ókortól kezdve, hiszen hogyha ennek a tetejére fölmászunk, és ilyen bemetszést végzünk, akkor pálmabort is készíthetünk, csapolhatunk ezekből a növényekből, tehát ilyetén módon többszörösen is hasznosították, sőt a termését olyasmi, mint a narancs, ilyen gerezdekre lehet szedni, ezt még el is fogyasztják. Tehát a palmirafa nem tudás kijelenteni, hogy a kezdetektől kezdve a mai napig a tamil történelemnek a fontos része, bár ma már a pálmabor fogyasztás úgy tudom, hogy tiltva van. Itt a képen én nem pálmabor fogyaszt, ez meg a frissen, ez a szűretlen verzió, de ez egy pár óra alatt éri el mondjuk egy sörnek az alkoholfokát, és egy 4-5-6 óra alatt pedig egy bornak az alkoholfokára erjedt, tehát egy magas cukortartalmának köszönhetően. És akkor szintén Swaminathan az előadás elején is megjelent, az előbb is említettem, és most a tamil irodalmi reneszánsz kapcsán újra szükséges megemlítenem a nevét, hiszen ő kellett majd ahhoz, mint mondtam is, az ő személye kellett ahhoz, hogy a tamil irodalom abban a formában ránk maradjon, ahogyan mi ismerjük. Az irodalmi élet egyébként korán fellendül az ókor után, a kommentárirodalmi tradíciók következtével. A középkorban misszionáriusok kezdik el kinyomtatni a szövegeket, például a dél-indiai keresztény misszionáriusok nyomdákat nyitnak. Az egyetlen pont ezzel az, hogy az indiaiak maguk nem tudnak szövegeket nyomtatni. Különösen érdekes viszont, hogy 1577-ben már Gonzálveznek a Kirisztuva Vanakam című könyve megszületik.
1835-ben Metcalfnak köszönhető, hogy egy olyan sajtótörvényt hoznak, ami felszabadítja India nyomdáit, és innentől kezdve indiai kézbe is kerülhetnek a különböző nyomdák, és Indiában és Sri Lankán ekkor tömegével nyílnak ki ilyen könyvkiadók, és ezzel együtt elkezdik járni tényleg a házakat, és ahol valakinél volt, vagy a régi szerzetes rendeket, és akinél volt ilyen pálmalevél kézlet, azt felvásárolják, összehasonlítják, és az első korai kritikai kiadásokat elkészítik. Itt U.V. Saminadaya nevét, a tamil nyelv nagyapját, Tamil Tatta-nek is hívják, vagy barátját, Szivai Dámódaram Pillait érdemes megemlíteni, akik például itt az előbbinél megállapítható, hogy 1889-től haláláig 3067 kéziratot gyűjt össze, és 91 könyvet ad ki, ami azért egész rendkívüli teljesítmény. Az ótamil szangam irodalom, tehát az, ami engem személy szerint nagyon foglalkoztat, én ezzel foglalkozom, és hát remélem is, hogy a halálom is ezzel foglalkozhatom. Ez tehát nagy szerencse, hogy így módon ránk maradt, és mindenkit egyébként invitálok arra, hogy amit lehet magyarul olvasson. 1978-ban Major István és Tótfalusi István fordításában jelent meg a tamil irodalom kis tükre, ez még antikvár forgalomban beszerezhető, illetve hamarosan majd más magyar nyelvű fordítások is talán megjelennek. A szangam irodalom földrajzi spektrumát tekintve itt tamil földről beszélünk. Tamilföld alatt pedig, ez egy ősi terminus, a mai Kerala és Tamil Nadu és részben északabbi dél-indiai területeket, Karnátaka és Andhra Pradesh államoknak a délebbi részeit értjük. A tamil szangamirodalomnál egy óvatos becsléssel azt mondanám, hogy Krisztus után első-negyedik századok közötti irodalomról szólhatunk. Jól lehet, ennek az irodalomnak vannak Krisztus előtt akár második századi rétegei is, illetve vannak 5., 6., 7. századi rétegei is a mostani mértékadó tudományos körök kutatásai fényében. Az irodalom két részre osztható, az egyik az a nyelvtani része, ez az ilakkanam, és a második pedig az ilakkiam, az irodalom. A nyelvtan azt a szabályrendszert kívánja rögzíteni, ez nem egy nagyon tradicionális nyelvtan, és még egy nem nagyon tradicionális nyelvtan, és három kötetben, 3-1-ben. Tehát próbálja azt a szabályrendszert közvetíteni, amire aztán a szangamirodalom felfűzhető, és az egyes alkotások felfűzhetők. Erre majd hozok egy-két példát. Tehát két fogalmat fontos itt tisztázni, az aham és a puram, a szerelmi költészet és a hősi költészet. Ez egyszer mind irodalmi alkotás és a dél-indiai ókor elsődleges forrásainak is tekinthető, bár itt ugye fölmerül a kérdés, hogy mennyiben lehet történelmet rekonstruálni irodalmi forrásokból, de ennek a megválaszolásra túlnyúlna az előadásunk keretein. 3 királyságnak a tiszteletére írják ezeket a költeményeket, a csérák, a csólák és a pándják, de ezeken túl más törzsfők is szerepelnek a költeményekben, és az egész rendszer úgy képzelhető el, hogy vándordalnokok kezükben egy jár nevű lanttal, vagy egy hárfaszerű hangszerrel járják az egyes uralkodók udvarait, improvizatív, bár nyelvezetében nagyon formulaikus költeményeket énekelnek el ezeknek az uralkodóknak, és cserébe ajándékokat kapnak, majd másnap útra kelnek, és a következő uralkodót keresik fel, és új mecénások után néznek. 8 régi antológiát találtak meg, és 10 rövidebb költeményt, ez tehát az ótamil szangamirodalom. És itt még talán egy könnyebb megjegyezni egy másik ábrán is, tehát itt az aham költészet. Az ahamot egyébként lehet úgy fordítani, hogy a belső világa, és a puram költészet, ami azt jelenti, hogy a külső, mondjuk világa a tamil költészetnek. Az egyik a szerelemmel foglalkozik, a másik pedig a háborúval. Néhány szóban is tényleg nem kívánom mutatni önöket, de végül is ezért vagyunk itt, hogy a szerelmi költészet kategóriát azért áttekintsük. Nagyon érdekes, hogy a tamil, és itt visszautalnék erre a nyelvtani munkára, rögzít különböző irodalmi zsánereket, vagy irodalmi beállításokat, settingeket, amiken belül alkot a költő. Az egyik például a hegyvidékre jellemző kurindzsi stílus, ami a házasság előtti titkos, tiltott szerelmet örökíti meg. Hűvös évszak jellemző erre, és éjszakai randevúk. Írnak verseket erdélyi stílusban, ez a mullai. Itt a szerelmi fájdalom, távolság jellemző a szerelmesek között. Ez esős évszak és este, hogyha
ezt a beállítást nézzük. A harmadik ilyen tradicionális kategória a termékeny földek, pásztorok világa, marudam tamilul. Itt a házas élet viszontagságait látjuk, veszekedéseket, féltékenységeket, hűtlenségét. És itt a férj sokszor a kurtizánnál tölti az éjszakáit, és a féltékeny feleséget látjuk, aki az ablakból várja, nézi és várja vissza a kedvesét. A negyedik beállítás vagy kategória, ez a tengerpart. Itt magányt látunk, aggódás a kedvesért, és ez bármelyik évszakban megtörténhet, főként viszont napfelkeltekor. Az egyik jellemző kép, hogy itt is gondolom, az egyik ilyen jellemző kép, hogy a szerelmes leány csengetést hall, és először azt hiszi, hogy a szerelmesének a szekere érkezik meg, hiszen arra csengőt szerelnek. Igen ám, de még egy dolog van, amin csengők csilingelnek ebben az időben, azok pedig a teheneknek a nyakában, és akkor sokszor olyan kinéz az ablakon, hogy már megjött a szerelmes, és azt látja, hogy néhány tehén kóvályog ebben a holtágas, lagunás tengerparti világban. És aztán az ötödik beállítás a kietlen pusztaság, ez a pálaj, ez már nem a klasszikus kategóriák része, később teszik hozzá. Ez az, amikor az első 4 kiszárad és elnéptelenik általában a száraz évszak idején. Ezt az elvágyódás a magányból, az elválasztottság jellemzi, amikor a hős átvág a pusztaságon, és van olyan is, amikor nem egyedül teszi, hanem szerelmesével együtt, ketten indulnak el. Vagy mondjuk valami nyereséges biznisz érdekében, vagy azért, mert el kell hagyniuk mondjuk a falut, mert mondjuk egy nem összeillők szerelmi kapcsolata miatt menekülniük kell. Néhány verset hoztam, tényleg csak a kedves versek közül válogatva. Itt az Ainguru Nuru 448. verse, Péjanár versét olvassuk. Mikor reggeltájt felhangzott a királyi dob dübörgése, az ádászharagú király szembesült feladatával. Mikor a lágyrizsű mezőkön a jázmin virágba borult, az esős évszak szembesült a habzó, dörgő felhők seregeinek záporával. Mikor kedvesem csodás, finom hajfürtjeire emlékeztem, szembesültem azzal, milyen éjjel éberen forgolódnom. Vagy egy másik vers, a Kurundahai 8. számú verse, ez a tamil irodalom egyik legrégebbi rétegéből, Álangudi Vanganár verse. A szerelmes kurtizán így szólt. A földből kisarjat mangófán nőtt, érett, lehulló gyümölcsöt elkapja a tóban élő hal. A faluból jött férfi a házamban nagy szavakat mondott nekem, de otthonában kezét lábát úgy emeli, mint emelkedő tükörképe, és azt teszi ott, ami gyermek anyjának kellemes. Itt a kép hátterében mondjuk el tudjuk képzelni, hogy a tó az egy ilyen rejtek a kurtizán számára, ahol ő éldegél, és a földből kisarjat mangófán, mondjuk az érett mangó akár lehet ez a férfi, az ő szerelme, amikor éretten belehullik ebbe a tóba, akkor a kurtizán kapva kap az alkalmon, hiszen szerelmes, és együtt van kedvesével. Viszont neheztel a férfire, hiszen a házában nagy szavakat mond neki, viszont amikor hazamegy, akkor pedig a gyermeke anyjának mondja ugyanezt, és hát egy papucs férj szerepét játssza el. Tehát ez is érdekes, hogy itt ezeket a hétköznapi képeket örökíti meg, mondjuk a Kurundahai, egy hozzávetőlegesen Krisztus előtt 2. századi verse. És szintén még egy vers a Kurundahai 7-ből, vagy a 7. számú verse, ez már a pálaj, tehát a kietlen pusztaság stílusában írt vers, tehát az, amikor a száraz évszak idején valakik valahová mennek, akár menekülnek, mondhatjuk ezt is. A következőt olvasó Perumbadumanár tollából, vagy stíluszából. Bokapereces, íjas férfi és karkötős lány, kinek gyűrűk csilingelnek puha lábain, ó jóságosak, kik vagytok ti. Szánalomra méltók, akik a sűrű bambuszerdőn át közeledtek, hol a szél rázta váhajfák száraz termései úgy zörögnek, mint árja, kötéltáncosok dobjai. Azt hiszem, hogy ez magáért beszél, és talán nem túlzás már az előadás ezen pontján kijelenteni, hogy legalábbis véleményem szerint a világirodalom kiváló alkotásai közé sorolhatjuk az ótamil irodalom verseit. Nem csak a szerelmi költészet létezik, hogyha eszünkbe jut az a másik arc, aki fenyegetően nézett önökre is, akkor a hősi költészet jut eszünkbe, a Puram költészet, és itt szintén 7 kategóriát látunk. Ezt csak gyorsan áttekinteném: a szarvasmarhalopás, vagy portyázás, ez a vecsi, a menetelés egy másik ország ellen, ez a vanji, erődostroma és bevételéről szól az uzsinyai, hősiesség a csatatéren és a csata hevének leírása, ez a tumbaj stílus,
Vagy a győzelem ünneplése, különösen fontos a klasszikus stílusok között, ez a váhaj. És akkor vannak még plusz más egyéb stílusok, mint a világ mulandóságát, vagy a halál kérdését taglaló kanji, vagy a király vagy patronus dicséretét bemutató pádántinai. Itt a jobb oldalon pedig a Tolkapianból látunk az egyik legkorábbi kiadásából egy képet. Ez az a nyelvtani munka, ami szabályozza tehát ezeket az irodalmi műveket. És hogy olvassunk egy kis hősi költészetet, és lássuk, hogy ez hogy néz ki, olvassuk el a Puranánuru 278. versét, Kakkai Pádiniár Nagycselajár tollából. Miután sokan azt beszélték, hogy a csatában megsemmisült a fegyveres, visszavonult a fia az öregasszonynak, kinek gyenge, aszott karján erek dudorodnak, és kinek hasa ráncos, mint a lótuszlevél, az asszony dübegurult, és ezt mondta. Ha valóban hátat fordított a nyüzsgő csatatérnek, bizony levágom mellemmelyel tápláltam őt. Majd kardot ragadott, és az elesettek hulláit forgatva kereste fiát a vöröslő harcmezőn. Mikor végül darabokra szabdalt elesett gyermekét meglátta a földön, még annál is boldogabb volt, mint a napon, melyen világra hozta őt. Énekli Kakkai Pádiniár Nagycselajár. Egy másik vers, Puranánuru 255, van Paranar verse. Ó jaj, ha felkiáltok, félek, tigris közeleg. Ha átölellek, széles mellkasod emelni nem tudom. Hozzám hasonlóan vadul reszkessen az erkölcstelen halálisten, ki fájdalmad okozta. Karkötős karomba karolva, kérlek sétálj még egy kicsit, hadd érjük el a hegyek árnyait. Ugye látjuk magunk előtt a jelenetet, ahogyan a haldokló hős fekszik a földön, szerelmese fölé hajol, nem mer fölkiáltani, mert fél, hogy a csatatérre odavonzza a tigriseket, nem tudja átölelni a széles mellkasát, és reszket. És azt kívánja a halálistennek, hogy hozzá hasonlóan ő is reszkessen. Ráadásul erkölcstelennek nevezi a halálistent, tehát még van egy ilyen is benne, és kéri a kedvesítő karkötős karomba karolva, kérlek, sétálj még egy kicsit, hadd érjünk el legalább a hegyek árnyaig. Ez is szerintem egy nagyon szép vers. És akkor itt ezen a ponton, amikor már itt tamil királyokról is beszéltünk, és már egy pár szóval ide is idéztem őket, de most dióhéjban szükséges az ókori tamil királyságokról még beszélnünk. Itt 3 királyi családot említhetünk, a csérákat, a csólákat és a pándjákat. Őket nevezhetjük koronás királyoknak. Ezeken túl viszont más vazallus törzsfők is vannak, akiket megismerhetünk az ótamil szangamirodalomból, ők vagy barátaik, vagy szövetségeseik ezekben az időkben a királyoknak. És érdekes, van 7 nagy adományozó is, akik a legtöbb ajándékot adják a rászorulóknak, vagy az ajándékokért folyamodóknak, és ez a 7 nagy adományozó például mind törzsfő, egy király sincsen közöttük. Ezek a nagy királyok, akik tehát megkoronáztatják magukat, Asóka Maurja feliratain is megtalálhatóak. Így tehát a Krisztus előtt 3. században már biztos, hogy ők ott regnáltak Dél-India egyes területein. És köztük említhető még a Szatyaputra nemzetség, akikről nem sokára még lesz egy-két szó. Fontos itt megemlíteni, hogy amikor erről a hősi költészetről beszélünk, és az ókori királyságokról, akkor volt egy ilyen hős eszmény a korban. És ha itt most erről is tudnék sokat beszélni, talán egy órát is, de egyetlen egy fontos dolgot kéne megállapítanom, akkor az az ajándékozásnak a képessége, és az ajándékozásnak a szándéka, ami kiemeli őket a társadalomból. Hiszen egy hősnek mindig képesnek kellett lenni arra, hogy bármikor, minden körülmények között bármiért képes legyen egy rászorulónak, vagy egy ajándékért folyamodónak odaadni, és így módon nagy lelkűen a társadalom részévé válni. Az ajándékozás tehát a hősé válás legfőbb kritériuma. Ez egyik törzsfőről például van egy olyan nagyon kedves számomra az a vers, amikor a királynak a serege már a csata után fáradtan átkel a dzsungelen, és találkoznak egy erdei emberrel. És ez az erdei ember nem látszik rajta, hogy ő kicsoda, nem is sejtik, megkérdezi, hogy kértek enni, és mondjuk, hogy köszönjük, elfogadjuk. És ott az egyetlen állatot, ami mellett áll, ezt levágja neki, elkészíti, közösen megvacsoráznak, még odaadja neki a mindenféle dolgait, ami nála található, és miután a király tovább megy a seregével, bejönnek egy településre, megkérdezi, hogy ki volt ez a hegyek közt, és mondta, hogy hát ő az egyik király. Tehát az egyik híres törzsföldet királynak nevezi a szöveg. Csak ez az egyik hobbija, hogy áruhában néha kedveskedik az erdőben.
Ez is egy 2000 évvel ezelőtti vers. A királyok tehát háborúznak, portyáznak, sokszor büntető hadjáratokat indítanak, és sokszor a kereskedelmi utak ellenőrzése érdekében indítják ezeket, de erről majd látunk néhány gondolatot még. És az is fontos, hogy bekapcsolódnak az Indiai-óceán kereskedelmi rendszerébe. A hősök emlékezetével kapcsolatban 2 dolgot tartottam fontosnak itt megjegyezni. Az egyik az, hogy a hősi költészet az a hősi halált halt bátraknak szól, őket örökíti meg, és én úgy gondolom Pierre Norát követve, hogy mint egy emlékezet helyként is tekinthetünk erre a hősi irodalomra, ahol kikristályosodik az ő emlékezetük. Ugyanakkor hősköveket állítanak, ahol rendszeres rítusokat mutatnak be, sokszor pálmabor áldozatot, virágáldozatot, de sokszor énekekkel emlékeznek a hősökre, ezt az ókorban már elkezdik, és utána ez sokáig tartó tradíció. Ezzel kapcsolatban, hiszen a királyoknak nem csak ez, amikor ők a hősi halált halnak, és a hősi mennyországba jutnak, akkor nem csak ez a lehetőség nyitott, hogy hőskövet állítanak nekik, hanem a halotti urna is a temetkezésnek egy bevett formája. A Puranánúru 228 így énekel a falu fazekasához. Fazekak készítője, a mindent beterítő sötétséghez hasonló sűrű füst, a széles nagy egekbe száll kemencétből, ó hatalmas ősi város fazekainak készítője. Szánalomra méltó vagy, hát most mi lesz veled? Az ország határain túláradó hatalmas seregű költők dicsérte valavan, csembian igaz szavú s híres sarja, kinek messzire tündöklő nagysága sugárzó napkoronként tölti be az eget, a ringó agyarú elefántok nagy királya elérte az istenek világát. Így hát, ha el akarod készíteni a királyt befogadó széles szájú halotti urnádat, vajon készen állsz-e a tágas földkereket koronként használni, és agyaggyanánt a Méruhegyet, kérdezi a költő. Tehát itt a földkereket fazekas korokként, és az indiai kozmogónia középpontjában a Méruhegyet pedig az agyagként használni. Tehát egy hatalmas úrnak kell, hogy ezt a nagy hírű királyt befogadja. Vagy egy másik érdekes költemény, a Puranánúru 246, egy királynőnek a verse, fennmaradt, azt most nem hoztam el, a királynak a verse is, akit a barátai körbevettek, és lényegében hátba szúrtak, és csatában a saját barátai ölték meg. A királyné, akit próbálnak rávenni arra, hogy királynőként uralkodjon a miniszterek árnyékában, vagy pont inkább az ő bábjukként, a királynő a következő verset énekli. Nemes urak, nem hagytok elmenni, nem hagytok meghalni. Fondorkodó nemes urak. Mókus csíkos görbe, uborka karddal hasított magjaihoz hasonló finom, fehér, illatos vaj nélkül egy levélre rakott, kézgyúrta rizslabdákat és tamarinddal meghintett fehér szezámmagokkal főtt vélajtevő, szőnyeg nélkül kavicságyon alvó. Szenvedő asszony, én ugyan hogy is lehetnék? A sűrű erdő fekete ágaiból készült halotti mágia nektek talán elképzelhetetlen, nem úgy nekem? Mióta szélesvállú férjem meghalt, számomra a vastag szirmokkal nyíló lótuszú vízzel telt medence és a tűz között már nincs különbség. Énekli ezt, és utána fennmaradt a szangamirodalomban, ahogyan egy harmadik, egy szemtanú megénekli az ő halálát, ahogyan férje halotti mágiájára lép. És akkor a személyes rész is, most egy kis irodalomtörténet után az, hogy hogyan kapcsolódik ez a kutatásokhoz. Ez pont tavaly történt, amikor kedves indológus kollégáimmal beültünk egy kis buszba, és elindultunk Jambai, ez Virupuram környékén található Jambai falu mellé, ahol az egyik nagyon régi ótamil brámi felirattal írt szikla felirat található. És hát egy ilyen hegyre kell felmászni, a helyiek se tudják pontosan, hát volt, aki tudta, volt, aki nem tudta, hogy merre találjuk majd a feliratot, hogyha látják ott azt a ketrecet, akkor ott annak van egy kis ajtaja, és ezt néha kinyitják, és ott lesz. Egyébként csodálatos panoráma tárul innen a rizsföldekre, az öntöző vizekre, és amikor az ember belép ebbe a barlangba, akkor meglátja az egyik legkorábbi tamil feliratot a Krisztus előtt első századból, amelynek szövege a következő: Satyaputo Adiyan Naduman Anji Yitta Páli. A remete lakot adományozta Adiyan Naduman Anji, a Satyaputra, vagy a Satyaputo. Ugye említettem az előbb, akik még emlékeznek, hogy 3 nagy királyság van, és Asóka Maurya a Krisztus előtt 3. században említ egy 4. nemzetséget. Itt látjuk ezeket az uralkodókat, ha minden igaz.
És akkor még egy képet hoztam, amikor lementünk utána a faluba, akkor természetesen más szövegeket, középkori szövegeket is láttunk a templom falain. Ezeket Dominic Goodall és az ott jelenlévő más indológus kutatók olvasni kezdték, és a helyi gyerekek nagy érdeklődvel figyelték, hogy az ide érkező európai kutatók hogyan fejtik meg ezeket a régi örökségeket. Most Dél-Indiára tekintünk, de nem szokványos szemszögből. Ez a római kereskedőhajóknak a szemszöge, ahogyan ők vélték, nyilván nem repülővel érkeztek, tehát egy picit lentebbről látták, de hogyha Egyiptom felől, a Vörös-tenger felől, a Gardafui hegyfog felől érkeztek Dél-India felé, akkor így ezeket a területeket látták. És itt van velünk szemben a csérák országa, a csóláknak az országa és a pángyáknak az országa. Tehát közben érkezzenek meg ezek a kereskedőhajók. A különböző területeket kerestek fel, itt most nem írtam, a Muziris városa, ami az indorómai kereskedelemnek, vagy az indiai-óceáni kereskedelemnek egy ilyen szimbóluma is lett. Ez egy cséra, tehát egy tamil kereskedőváros volt, a Cséra királyság alá tartozott, és hát különböző források, úgy idősebb Plinius, a Tabula Peutingeriana térképe, de akár a Periplus Maris Eritreae, vagy a földrajzos Ptolemaios is említi ezt a várost, mint egyébként más településeket is. És amiért például a cséráknak ez a furcsa, az országoknak ez a furcsa formáját látjuk, az az, hogy itt a nyugati Ghátok hegységén egyedül itt állunk egy olyan hágót, ahol át lehetett vinni a szárazföldön a kereskedelmi árucikkeket, és a csérák a verseből bizonyítható módon igyekeztek errefelé terjeszkedni és kiterjeszteni a hatalmukat egészen egyébként az óceán másik partján, tehát a Bengáli öbölig, a Koromandel partvidékig. Hogyha ide idézem Strabont, vagy idősebb Pliniust, akkor néhány gondolatot azért érdemes idézni tőlük. Az egyik Strabontól, amikor ugyanis Szüénéig és az etiópiai határig fölhajóztam, hallottuk, hogy Miosz Hormoszból 120 hajó indult Indiába, még azelőtt a Ptolemaiosok uralkodása alatt általában csak keveseknek volt bátorságuk odahajózni és indiai árucikkeket behozni. Strabon ezt Krisztus előtti első századnak a végén írja, majd a Krisztus után első században idősebb Plinius a természet rajzában a következőket mondja, mikor az indiai kereskedelmi útvonalat az olvasó elé tárja. Örömömre fog szolgálni, hogy előadhatom az egész utat Egyiptomból kiindulva. Ez igen fontos téma, mivel évente legalább 50 millió szeszterciusz áramlik birodalmunkból Indiába, az onnan hozott áruk pedig 100-szoros áron kerülnek eladásra nálunk. Tehát látjuk egyrészt azt, hogy már a Krisztus előtt első század végétől kezdve ilyen 120 hajós flották, sőt a nagy volumenű kereskedelem beindulásával még nagyobb kereskedelmi flották indulhattak meg Egyiptom felől Dél-Indiába, és azt is látjuk, hogy rengeteg pénzt költöttek el erre a kereskedelemre a rómaiak, ahogyan idősebb Plinius is nyilatkozik erről. Egy 13. századi térkép, a Tabula Peutingeriana valószínűleg a Krisztus után 4.-5. századnak a római birodalmi úthálózatát ábrázolja, és ennek külön érdekessége, hogy a tekercsnek a legvégén megtaláljuk Dél-Indiát, és például ezen a térképen Muziris városát is látjuk. Külön érdekesség, hogy mellette egy Augustus templomot is felfedezni vélünk. Ezzel kapcsolatban megoszlanak a kutatók véleményei, esetleg a kereskedelmi tevékenységhez kapcsolódó ilyen hajózás előtti áldozatokat bemutatására szolgáló templom lehetett, vagy tényleg egy Augustus templom, vagy esetleg valami más. Erről most az időszűkében nem tudok többet beszélni. A Vörös-tenger körülhajózása egy szintén nagyon érdekes ógörög nyelven írt munka. Itt például Limuriké piacairól, a Malabár part piacairól ír az 56. fejezetben, ahol azt mondja, hogy ezekre a kereskedő helyekre, tudnék a rómaiak, a Borsa és a Malabatron nagy tömege és mennyisége miatt nagy hajókkal közlekednek, ide viszont főképpen igen sok pénzt hoznak, krüszolitot, egy kevés egyszerű ruhaneműt, tarka szöveteket, antimonport, koralt, nyersüveget, rezet, ónt, olmot, nem sok bort, annyit, amennyi bar igazában van, arzénszulfidot és más dolgokat, gabonát is hoznak.
Ez tehát a Vörös-tenger körülhajózása, amelyben arról nyilatkozik, hogy Dél-India mit vár a rómaiak. Ugye mit adtak nekünk a rómaiak, kérdezhették a Dél-Indiában. És mit adtak cserébe, és hogyan nézett ki ez a kereskedelem mondjuk egy ótamil irodalmi szemszögből? Ezt a Puranánúra 343-as versét olvasva, Paranar versét olvasva tudjuk feltárni részben. Muziris városáról lesz szó, amit az előbb a térképen is láttunk. Muziri városánál, ahol a halakat rizsre cserélik és felhalmozzák a csónakokra, amelyek ettől házaknak tűnnek, és ahol a házakban felhalmozott borssal teli zsákok úgy festenek, mint a tajtékzó tengerpart, ahol a hajókon szállított arany ajándékokért a holtágak felől kis csónakok érkeznek a tengerpartra, ahol a pálmabor oly bőséges, mint a víz, és az óceán úgy dörög, mint a muzsavudob, ott az aranyfüzéres Kuttuvan hegyek és tengerek ritka portékáit adja ajándékul a hozzáérkezőknek. Ám még ha valaki ugyanígy alázatosan, jó és nemes ajándékokkal halmozza is el lányomat, ha méltatlan hozzá, nem lesz házasság. Így szólt az apa, és nem adta oda lánya kezét. Mert hát fog-e szenvedni a pompás város, ahol kányák várnak epekedve az erődítmény a magas falai között, és a nehezen megközelíthető utak tele vannak fegyveresekkel, vagy inkább az odasereglők létrái szenvednek majd, melyeket azért támasztottak, hogy erőszakkal behatoljanak. A vers hátterében, tehát egyrészt látjuk, egy szerelmi költészetbe így van beágyazva az indorómai kereskedelem, nagyon érdekes módon. Látjuk ezt az érdekes képet viszont, hogy itt olybá tűnik a leány, az apának ez a féltve őrzött leánya, olyan, mint a pompás város, amit fegyveresek vesznek közül, és hát, hogyha kérők jönnek, de méltatlanok, akkor ki fog szenvedni? Vagy ez a pompás város, vagy azok a létrák, amelyeken keresztül őt megközelíteni próbálják? Hát természetesen a költői kérdés ellenére is megválaszolja a vers, tán sugallja azt, hogy a létrák az elszenvedője az akciónak, hogyha az apa nem akarja ezt a frigyet. És érdekes itt a kép jobb oldalán látunk egy papíruszt, ezt Bécsben találták meg, a Muziris papírus, ami egy kereskedelmi, gyakorlatilag kereskedelmi biztosítási szerződésnek az egyik oldala, és ez például ezen azt látjuk, hogy 60 láda gangeszi nárdust, 167 elefántagyart, 790 fontnyi másodlagos minőségű elefántcsontot. Tehát összesen 1154 ezüst talentum és 2852 drachma értékben szállítottak egy hajón, a Hermapollon hajón, Muzirisből Egyiptom felé kincseket a római birodalom idején. Ez egy hatalmas, tényleg egy nagy volumenű kereskedelmet feltételez. Ha Muzirisről van szó, akkor fontos megemlíteni, hogy a kutatók megtalálni vélték Muzirist, bár ezzel kapcsolatban, hogy ez pontosan Muziris-e, vagy ennek egy valami külső területe, vagy itt sok kereskedő telep közül egyet álltak, meg még megoszlik a vélemény. Minden esetre Pattanam egy olyan település Kerulában, egy olyan falu, ahol Muzirisszal kapcsolatos ásatások folynak. Az indiaiak tehát itt neves külföldi egyetemek bevonásával is dolgoznak együtt ezen a projekten nagyon régóta. És itt látunk néhány kincset, amit megtaláltak. Itt például egy ilyen szfinxet ábrázoló gemmát, vagy egy ilyen tipikus római fejet, illetve ezeknek a különböző tárolóedényeknek a töredékeit, illetve ilyen gyöngyöket. Ezzel kapcsolatban megint egy személyes aspektus, hogy mi, mikor Dél-Indiában, a Pondicsériben, a francia intézetben kutattunk, akkor egy kutatás mellékzöngélyeként fölkerestünk fazekasokat, akik épp egy ilyen indorómai kereskedelemmel kapcsolatos munkát végeztek, és ők próbálták rekonstruálni azokat a módokat, ahogyan ezeket az amforákat el lehet készíteni, és itt éppen nagy lelkesen ez a sok generációs, egyébként sok díjat nyert helyi fazekas elkészítette egy hatalmas amforát, és egy kis, talán csak ilyen emléktárgynak szánt amforát, és nagyon örült, hogy végre rájött arra, hogy ezeket vajon miként készítették a rómaiak. Néhány szóban arról, hogy görög kereskedőket találunk a dél-indiai forrásainkban. A görögöket javanának hívják, ez a jón terminusból az óperzsa és más indiai nyelvek közvetítésével került a tamilba. És itt azt látjuk többek között, hogy nagy és csodálatos hajókon érkeznek, hideg és illatos bort hoznak, amit a királyoknak aranypereces leányok szolgálnak fel. Javana, tehát görög őröket látunk a paloták körül,
látunk olyat, hogy bűnös javanákat megbüntetnek, kezüket összekötözik, olajat öntenek a fejükre valamiféle bűnös tevékenységükért, amit nem fejt ki a költő. Látjuk a javanakereskedők házait, 250 javana faluról is beszélnek, illetve az, hogy különböző lámpásaik voltak, ami megragadták az ótamilok figyelmét. Ez egyik ilyen vers, a Perumbánát Trupadainak néhány sora, Kadialur Uruttirangandanár versének részletét látjuk, ami ezekről a görög lámpásokról szólhat. Homokvárakat építő barátnők társaságában a vízgyűjtő hely csobogó vizében játszadozó leányok a parton hagyták fülbevalóikat. Egy élelmét kereső jégmadár eleségnek hitte, felkapta, és anélkül, hogy a madaraktól nyüzsgő pálmafa egyik magányos levelére repült volna, a védei ismerő bölcsek áldozati oszlopára szállt. Úgy jelent meg ott a magasban, mint a görögök, hattyú formájú lámpásai, szelíden, mint a hajnali csillag, Nirpejatru város határában. És akkor itt hát a kutató a homlokára csapott, hogy hát a római hajóknak van egy hattyúnyak nevű aplusztrének nevezett része, itt a képen is látjuk, és az erre rögzített lámpás lehet, hogy éppen ez volt az, amit ilyen költői módon a tamilok megörökítettek. És jön a személyes része a dolognak, hogy amikor szintén Pondicherryben kutattam, egyszer az említett Musirisi ásatásokat vezető főrégész professzor Cherian megjelent, és egy kisebb keralai csapattal, és minket is invitált, és akkor Arikamédunak, szintén a rómaiakkal kereskedő Koromandel partvidéki városnak a lelőhelyét bejártuk közösen, és régészeti szempontból is végignéztük. Tehát ilyen, hát tényleg ezek a palmira-fákkal szegélyezte régészeti lelőhely, ami az Archaeological Survey of India alá tartozik. Itt, hogy a régész hallgatókkal és más régészekkel bejártak, hát azt láttuk, hogy nem csak különböző kecskék figyelnek föl, mi is felfigyelünk ezekre, tehát a Földön mindenhol rengeteg ilyen középkori, újkori és ókori cseréptöredéket látunk. Ennek nem az az oka, hogy az indiaiak ne szeretnének gondos régészeti ásatásokat végezni. Egyszerűen a monszun minden évben a nagy esőzések újra meg újra új rétegeket mosnak ki a területen, és ezáltal a történelem új rétegei tárulnak föl. Itt látjuk professzor Cheriant és más hallgatókat, és a hallgatóit, ahogyan ezeket próbálja beazonosítani az egyes cserepeket. Látunk néhányat itt a Földön, tehát egy ilyen varázslatos világ, természetesen elvinni belőle nem lehet. És egy másik falu mellett pedig ott, talán, hogyha emlékeznek itt Musirisnál, hogy miket ástak, ott a Sphinx volt, a Gemmán, ott volt a római fejecske, és voltak ezek a különböző gyöngyök. Hát itt van egy olyan lelőhely, és ahol a homokban ezeket a gyöngyöket a mai napig meg lehet találni, ha az ember egy picit kapirgál, illetve a lábfejeim mellett, vagy társaságában. Ugye, itt, hogy bizonyíték, hogy ott lejjebb, bár egészen úgy néz ki, mintha a Photoshop-ban raktam volna magam oda a háttérbe, de ténylegesen ott jártam. És a nap végén, bár sokkal fáradtabban, de az óceán partján, Pumpuhárnál szárított halaktól, tehát a szárított halszag közepette próbáltuk ezt a fotót. És itt Dominic Goodall például az FAO, vagy a Francia Intézet igazgatóját látjuk, egy neves szanszkritista, illetve az indiai kollégák. Amikor vége van a Sangamkornak, beköszönt egy új időszak, és ez számunkra azért érdekes, hogy mégis, ha már itt beszéltem az ótamil irodalomról, akkor nem fair, hogyha nem beszélek arról, hogy mi jön ezután. Ami ezután következik, az egy átmeneti időszak. Itt is születnek alkotások, viszont ezek már ilyen istenes verseknek tekinthetők. A korai istenek kultusza, egyfajta ilyen animista vallás keveredve korai isten kultusszal, ez átalakul. Ami jellemző volt az ótamil szangam irodalomra, hogy a királyok voltak a kultusz középpontjában. Ha az istenek megjelennek a szövegekben, gyakorta az isteneket hasonlítják a királyokhoz, hogy az egyik isten mondjuk olyan kiváló, mint ez a király, az a király, stb. És maga az uralkodói udvar és a királynak az udvara és egy ilyen panegyrikus rituálénak a helyszíne volt. Ez alakul át ebben az időszakban. A vándorköltők vándorlása zarándoklattá alakul, a vándorköltők zarándokká alakulnak, az általuk énekelt korai költemények, ezek vallásos himnuszokká alakulnak, a király sokszor már a templomban ülő istenszobor vagy istenként alakul át, és
a költeményekért cserébe pedig az ajándék az maga az istenségnek az áldása lesz. Így alakul át a Sangam irodalom ebbe a bhakti költészetben, a személyes odaadást, személyes Isten szeretetet hirdető költészetbe a középkor elején. Itt költőszenteket látunk, Ázsvárnak nevezik, Visnu híveit, a nevük azt jelenti, hogy akik elmerültek, mondjuk Visnu imádatában, és a Nájanmárok, Siva hívei. Az egyik vers, ez a Pittá Pirai Szódi című vers, Sivát egy őrült embernek nevezi. Azt mondja a költő. Te őrült ember, holcsarlóval ékes hatalmas úr, te könyörületes, kire szüntelenül gondolok, ki a szívembe költöztél, ó, atyám, a Pennai déli partján, Vennei Nallur város Arutturai templomában, hogyan is mondhatják, hogy már nem vagyok többé a szolgád. Kutya voltam, mert oly sok napig nem gondolt rád szívem, démonná válva elmém kimerült. Téged megszerezni képtelenség, de én megkaptam egyet. Ó, anyám, a bambuszban gazdag Pennai déli partján, Vennei Nallur város Arutturai templomában, hogyan is mondhatják, hogy már nem vagyok többé a szolgád. Ennek hátterében Sundarar története nagyon érdekes, hiszen ő már a házasságára készülődött egy hölgyel, amikor egy idős ember megjelent egy pálmalevelet rázva, hogy ez az ember nem szabad ember. Itt nekem van dokumentumom arról, hogy ő nem házasodhat csak úgy, hát nem kérte ki az én engedélyemet. A Sundarar teljesen magán kívül volt, számon kérte, hogy ki ez az őrült ember, hát hogy beszélhet így. Erre természetesen az idős úr átváltozott Siva istenné, megjelentett, és azt mondta, hogy te az én durva hívem vagy, mert durván beszéltél, van Tondra, így foglak hívni, és az első költeményedben, amit nekem fogsz írni, őrültnek kell majd nevezzél, és ez fönn kell, hogy maradjon a világ számára, hogy te így mertél velem beszélni, és kedves vagy nekem egyébként, és utána ő lett az egyik leghívesebb Siva hívő költő. És még egy verset talán megengednek, hogy ne csak a Siva hívőkről, a Visnu hívőkről is beszéljünk, egy költőnő, Ándálnak a költeménye, és ott nagyon érdekes felvetni, valószínűleg Krishna alakjához, Visnu egyik avatárájának alakjához, már igen korán hozzá tapadhatott Dél-Indiában egy ilyen esőisten szerep. Következőt olvassuk. Ó, földkerekség esőszemű istene, ne rejts el semmit előlünk. Te, aki a tengerbe beléptél, merítettél, majd mennydörögve felemelkedtél, tested elsötétült hasonlóan a világkorszak urának alakjához. Villámlottál, mint a diszkosz a csodás, szélesvállú parbanában kezében, hosszan vízhangzottál, mint a jobbra tekeredő csigavonalú kagylókürt, majd záporoztál, mint a szünet nélkül nyíl esőt hullató szángam íj, és akkor a világ életre kelt, mi pedig örvendeztünk szent fürdőnknek Márgari havában. Kelj fel és figyelj, leányunk, mondja a költőnő a 8. században. Itt érkezünk el az indiai templomépítészethez, amit, hogy további képeket mutathassak, fontos egy picit összegeznünk. Tehát láttuk a korai tamil vallást, illetve egy pár szóban utaltam csak rá, közelebbről nagyon nem láttuk. Viszont az megállapítható, hogy az ottani királyi palotában az egyes királyoknak őrzőfájuk volt. Egy olyan fa, amit a hadjáratok során a másik, az ellenségnek illett egy kis szekercével kivágnia, ezzel vágva el a királyt mondjuk a dinasztikus összeköttetésektől. Amikor már elmegyünk Dél-Indiába, ezekben a nagy templomkomplexumokban szintén találunk ilyen fákat, ilyen szentnek tartott fákat. Egyébként az uralkodói palotának a neve az, hogy Kóvil vagy Kóil, ez szintén azt jelenti, hogy a királynak a háza. Itt a dél-indiai templomkomplexumok esetében sokszor önálló gazdasági funkcióról beszélhetünk, fallal veszik körül őket, és hát a Pallava dinasztia a Krisztus után első évezred második felében produkálta az első ilyen igazi emlékeinket, amiket, hogyha az ember Indiába utazik, akkor meg is látogathat. Itt a Mámalapurami parti templomot, vagy Kánchipuramban a Rádzsaszínéshvara és a Vajkunta Perumal templomot említhetjük, és ezt a tipikus ezek egyébként a templomnak a kapui, mindjárt képen megmutatom, Gópuramnak nevezett kapukat. Tehát, hogy az ember látja a dél-indiai templomot, akkor utána már föl fogja ismerni. De hogy nézzünk néhány példát. Tehát, mint említettem, ezek a templomnak a kapui. Ennek a funkciója egyedül az, hogy köszöntse a híveket. Ezen átjutva a templomnak egy ilyen belső koncentrikus világába érkezünk. Itt látjuk felülről a Tiruvannamalai Siva templomot,
Amit az előbb láttunk, az ott a leghátsó a templomkapuk közül, vagy a gópuramok közül, és ezzel szemben, hogy az ember egyenesen halad befelé ezen a Rathaphatának nevezett a Szekér úton, akkor előbb-utóbb eljut a Szentek Szentjéig, vagy ott, ahol az istenséggel találkozhat, és ezzel darsanában szemkontaktust létesíthet. Beszéltem ezekről a szent őrzőfákról, és valószínűleg ennek a hagyománynak a kontinuitását képviselő templomi fákról. Ez Tiruvarangam templomának az egyik fácskája. Ez pedig Pondicherrynek a két nagy Siva, illetve Vishnu temploma, az Ishvara Poil és a Varadaraja Perumal nagy templom. És amikor a hindu templomokról beszélek Pondicherryben, egy fontos ünnepről is szeretnék, ünnepet szeretnék megemlíteni, amikor a város összes templomának összes istenszobrát elmozdítják a helyéről, természetesen azokat, amelyeket ilyen formán mondjuk körmenetre is elmozdítanának, és leviszik őket az óceánpartra, egyesével egymás mellé beállnak, mint egy ilyen garázsszerű építményekbe, és utána egyesével megfürdetik őket az óceánba, majd a nap végén az isteneket megfürözve, frissen, illatosan visszakísérik őket az egyes hindu templomokba. Ez a Mászi Magam fesztiválja, és ilyenkor tényleg több száz isten szobor jelenik meg Pondicherryben, az Indiai óceán partján. Itt látunk néhányat. Itt látjuk, hogy az emberek összegyűlnek, sokan bráhmanák áldását kérik egyes ügyekben, hoznak esetleg egy virágfelajánlást, egy gyümölcsfelajánlást, és ezeket a felajánlásokat akkor megtehetik. A papok társaságában ott Hanumánnak öltözött embert látjuk, ahogy ezzel a buzogánnyal áldja meg az embereket. És akkor az előadás legvégéhez közeledve egy különleges templomi élményemről beszélnék. Ez Padmanabhapuram temploma, ami egy királyi vár tulajdonképpen, igazából nem is templom. Ez Keralában, Tiruvananthapuramtól nem messze található, és itt kaptam egy fülest, hogyha én ide eljutok, akkor bár be fogják nekem mutatni ezt a királyi palotát, ami a Travankuri Maharájának volt a palotája, de egy helyet nem szoktak bemutatni, ez pedig a királynak a meditációs szobája, ez lakatra van zárva. Egy plusz emeletet kell fölmenni, és még egy plusz emeletet, hogy ide eljuthassunk. Én már előre úgy készültem, hogy professzoraimtól ajánló leveleket kértem több nyelven, mindenhogyan, ahogyan csak lehet, hogy ezt bizonyíthassam, hogy én szeretnék oda bejutni, legalább egyszer megcsodálni ezt a világtörténelem remekét. És hát sokáig győzködtem a muzeológusokat, illetve az őröket, hogy beengedjenek. Nagyon nem akartak beengedni. Indológus körökben van egy trükk, hogyha az ember nem tud valamit elérni, akkor üljön le, és ne hagyja, hogy elmozdítsák onnan. Tehát ezt én is kipróbáltam. Egy olyan 1 órán keresztül győzködtem, különböző emberek próbáltak elkedvetleníteni, nem sikerült. Még megjelent egy múzeumi dolgozó, és azt mondta, hogy na jó, akkor menjünk. Kint lestoppolta a turista tömegeket, bezárták az ajtót, bevittek, kinyitották az egyik faajtót, átmentünk egy hosszú folyosón, fölmentünk egy padlástérbe, kinyitott még egy faajtót, fölmentünk még egy padlástérbe, és ott, amikor odaértünk, ennek az egész, nem is tudtam lefotózni, az egész palotának, azt se tudtam, hol vagyok a palotában egyébként már, a legtetején egy kis fából épült szobácskában, a falon végig kézzel festett keralai ilyen fali freskókon a Visnunak, az istenségeknek a különböző történetei voltak felfestve, ábrázolva, és hát egészen megható volt ez a kis szoba, művészettörténetek is csodálatos. Fotót természetesen nem lehetett csinálni, én azóta se találtam erről fotót, csak más illusztrációkat. Az érdekessége a történetnek, hogy ekkor a múzeum munkatárs odalépett hozzám, és azt mondta, hogy tudja mit, ma reggel borotválkozás közben imádkoztam Visnuhoz, hogy én hadd jöhessek ide föl, mert egyébként engem sem nagyon engednének ide fel. És hogy ennek a hosszú várakozásnak a végén végül is ketten profitáltunk ebből, hiszen én nem hagytam magam, és bejutottam oda, ő pedig ilyetén módon együtt részesültünk hát Visnu áldásából ebben a nagyon szent kis térben. Úgyhogy ez tehát a Padmanabhapurami személyes történetem. Követtem el más dolgokat is Indiában, ezt végül nem sikerült lelöknöm a dombról, bár megpróbáltam, illetve a Francia Kutatóintézetnek az ablakában is időnként kiüldögéltem, viszont
jó fiú is voltam, jártam a tamil szemináriumokra, itt kiváló kollégáim társaságában az egyik klasszikus tamil szeminárium körében, és már sajnos a koronavírus járvány alatt elhunyt egyébként Oroszország legnagyobb tamilistája Alexander Dubjanszky társaságában, itt balról a második úriembert látjuk, tehát az ő társaságában is részt vettem ezeken az olvasásokon. Ilyen jó hangulatban teltek az olvasások, egyébként nagyon szép, érdekes szövegeket olvastunk, és hát fogok is a továbbiakban, amennyire ez a Padmanába Purami Visnu áldása engedi, akkor visszatérek, és amíg élek, én folytatom ezt a kutatói munkát.